nyári alma ül a fán, nyári alma ül a fán, fa alatt egy kis lány. Néz a kislány föl a fára, s le az alma a kislányra. Nézik egymást mosolyogva, lány az almát, lányt az almát. Gondolkozik, mit tehetne, áll a kislány lábújhegyre, nyúlánkozik, álmoskodik, ugrik, toppan, kapaszkodik, de az alma meg sem moccan, mosolyog a magadba, és a kis kityerekve, csücsenni van le a gyebre. Lombkösszel viszonyít csendben, de a sírás fölserken, sajnálatos zenével, és az állat megdóbálja, s hull az alma reményre, pont a kislány kötőjébe. Zed Zoltán, a három nyúl. Egyszer régen, nagyon régen, zúgó erdő közepében három nyulak összegyűltek, s a jelfűre települtek. Ottan sem ültek sokáig, talán csak egy fél óráig. Amikor felkerekedtek, hogy már végre hazamennek, egy szalka felettük szállott, s felkiáltott. Mit csináltok? Mit csináltok, három nyulak? Úgy írtokott, mint az urak. Úgy, bizony, mint az urak, felelték a három nyulak. Ezután már urak leszünk, ebédre rókahúst aszunk. Nem fogjuk az időt lopni, most indulunk rókafogni. Csarcsi szajka nem elhitte, repült és már a hírt vitte, s buta róka is elhitte. De hát hogy ne hitte volna, akármilyen ravasz róka, mert a szarka így kiáltott, egy jegenye fölött szállok. Mikor lenézek a földre, három nyulak ülnek körbe, összebújva tanácskoznak. Jaj, mekkora nyulak voltak, jaj, mekkora fejük, szájuk, a medve egér hozzájuk. Hát még miről beszélgettek, hogy eztán csak farkas lesznek. No hiszen egyéb se kellett, a farkas is futni kezdett. A rókával versenyt futott, majdnem az orrára bukott. Addig futott, amíg szembe nem jött vele egy nagy medve. A medve így szólongatta. Hova szaladsz, farkaskoma? Medve komám, ne is kérjed, szaladj, ha kedves az érted. Erdő közepében jártam, jaj, mit láttam. Három nyulak ottan ültek, éppen ebédre készültek. Akkora volt foguk, szájuk, kisegérke volt hozzájuk. Hát még miről beszélgettek, hogy eztán csak medvét esznek. Egyébre se volt már kedve, szaladni kezdett a medve. Elő róka, hátul medve, közből a farkas lihegve. Így futottak erdőszélre, szomszéd erdő közepébe, szaporán szedték a lábuk, szellő se érjen utánuk. Amíg futottak lihegve, egy vadász jött velük szembe. Nézi is őket nevetve, együtt szaladt róka, medve. No hiszen csak ne nevessél, vigyázz, nehogy bajba essél. Szaladj inkább te is erre, kiáltott rája a medve. Az erdőben három szörny, puska se öli meg őket. Három nyulak, de akkorák, nem láttál még ilyen csodát? Szedte lábát a vadász is, eldobta a puskáját is. Ilyettében megfogadta, most az egyszer érjen haza, csak ne falljál fel a szörnyek, sohasem vadászik többet. Ez alatt a nyusziházban, fűszálakból vetett tájban, három nyuszi aludt szépen, összebújva, ékességben. Lecsmári László, hát nem érdekes? Két füle van a fazéknak, mégis süget szegény. Fej van a csizmának, de nincsen agy a fején. Nyelve van a cipőnek, de nem felel a szóra, s nem érzi az illatokat, hiába van orra. S hasztalan van a szőlőnek, ki tudja hány szeme, akármilyen erősen néz, semmit sem lát vele. Négy lába van az asztalnak, mégse táncol twister. Háta oldala a hegynek, amely sosem viszket. A kabátnak ujja van, de köröm nincsen rajta. A fésűnek foga van, de hiányzik az ajka. Nem társalog a kemence, hiába van szája, és nem kötett nyakkendő az üveg a nyakára. Nem fordul az utca sarkon, bár van neki sarka, s nem döf fel az eke senki, hiába van szarva. S hiába van tolla minden kacsának és rúdnak, én írom el verset, szők még ennyit se tudnak. Petőfi Sándor anyám tyúkja. Ennyi a kő, tyúk a nyóken, a szobában lakik, itt
éppen, lám csak jó az Isten jótár, hogy felvitte a ken dolgát. Itt szaladgál föl és alá, még a ládára is felszáll. Eszébe jut, kotkodákol, s nem verik ki a szobából. Dehogy verik, mint a galambot etetik. Válogat a kendermagban, a kis király sem él jobban. Ezért aztán tyúkanyóken jól megbecsülje Ken magát, itt alkodjék, ne legyen ám tojás szünkében az anyám. Morzsa kutyám, hegyez föled, hadd beszélek mostan veled. Régi cseléd vagy a háznál, mindig emberül szolgáltál. Ezután is jó légy, morzsa, kedvet ne kapja tyúkhústa. Élj a tyúkkal barátságba, anyám egyetlen jószága. Járkányi Géza, a kutya meg a nyúl. Valamikor réges-régen a világnak kezdetén minden állat békességben éldegélt a föld színén. Ki volt akkor nagyobb úr, mint a kutya meg a nyúl. Erdőn mezőn együtt jártak, együtt ettek, együtt háltak. Megosztották, amit fogtak, szóval összebarátkoztak. Egyszer, ahogy a tél beállott, és a földre sok hó szállott, megszólal a füles nyúl. Rakjunk tüzet, kutya úr! Rakjunk tüzet, aki lelke, mereszkessünk a hidegbe. Nosza, hamargaljat szednek, tüzet raknak, melegszenek. Melegítik bundájukat, általfázott írhájukat. Hely, de jó a meleg télen, a havas zord elvöző szélen. Azt mondja a vidám úr, játszunk most már, kutya úr. Mit játszontál, lakodalmat? Jól van, játszunk lakodalmat. Cincogjunk meg, zungogjunk, ugrándozzunk, táncoljunk. Azzal felszökkenelünk, szembe vele, kutya úr. Ugrándoznak, bokáznak, keringélnek, cicáznak, s hogy a táncot szebben járják, egymást vígan átugrálják. Hogyan, hogy semmi történik, az állatok így beszélik, meglökte a kutyát a nyúl, s tűzbe ugrott, kutya úr. Üvöltött a kutya, mit csináltál te buta, s hogy így rája kurjantott, a farkába kappantott. A nyúl utcu neki, mesd el magad, farka nélkül tavasz alatt. Nem kergeti a kutya, leégett a papucsa. Azóta van, hogy csak a nyúl farka, s mesztelen a kutya talpa. S azóta van, hogy a nyúl mindig búvik és lapul, mert a kutya, ha teheti, mindig megkergeti.